Tegyük fel, hogy Szegeden vagy, és el kell jutnod egy megbeszélésre a belvárosba. Azonban rossz térképet kaptál. A térkép nyomdahiba miatt Debrecent ábrázolja. Ha ezt nem veszed észre, az elég nagy kellemetlenséggel jár, mert nem fogsz oda találni a kívánt címre. Megpróbálhatsz változtatni a viselkedéseden, próbálkozhatsz keményebben, azonban mindez csak ahhoz lesz elég, hogy hamarabb oda találj egy rossz címre. Fejlesztheted akár a hozzáállásodat is, gondolkozhatsz pozitívabban, miközben keresed az úti célodat. Így legalább jobb lesz a kedved, miközben bolyongasz az utcákon. Azonban még mindig nem tudod, hogy melyik a helyes irány, merre kell menned. Az alapprobléma nem a viselkedésed vagy a hozzáállásod, hanem az, hogy a térkép, amit a kezedben tartasz, rossz. Ha a jó térkép lenne nálad, akkor jutna szerep a hozzáállásnak, a pozitív gondolkodásnak és az igyekezetnek, hogy az úton felmerülő kellemetlenségekkel könnyebben meg tudj birkózni. Az első és legfontosabb azonban az, hogy a térképed pontos legyen. Mindannyiunknak sok térkép van a fejében, amit két kategóriára oszthatunk. Azok a térképek, amelyek a dolgok jelenlegi állapotát, azaz a valóságot tartalmazzák, és azok, amik a dolgok kívánt állapotát, vagyis az értékeinket tükrözik. Ezeknek a térképeknek a megbízhatóságát nagyon ritkán vonjuk kétségbe, míg a létezésükről is megfeledkezhetünk, és azt gondolhatjuk, hogy ami a fejünkben, vagyis a térképünkön van, az maga a valóság. Stephen Covey szerint a kiemelkedően sikeres emberek térképet tartalmazza a következő 7 aranyszabályt. Tegyük fel, elhatározod, hogy minden nap edzeni fogsz. Első nap azonban kinézel az ablakon, és rossz az idő. Esik az eső, és hideg van. Azt gondolod, inkább majd holnap. Következő nap icipicit betegnek érzed magad, és megbeszéled magaddal, jobb lesz, ha vársz holnapig. Következő nap családi ünnep, és úgy döntesz, most ünnep van, majd legközelebb. Egy hónappal később a barátod megkérdezi, na, hogy megy a gyúrás? Nem csináltam sok mindent, elfoglalt voltam. Tudod, az ünnepek, a család, és eszméletlen beteg is voltam. Azt hiszem, majd új évkor elkezdem. Másrészről, ha a gyúrás fontos neked, még ha az első nap esik is az eső és hideg van, akkor is fölveszed a jackidet és megcsinálod, amit terveztél. Második nap kicsit betegnek érzed magad, de azt mondod magadnak, tudod mit? Csak 30 perc, és megcsinálod. Harmadik nap családi ünnep van, és azt gondolod, gyorsan megcsinálom a nap elején, akkor mindenre lesz időm. Egy hónappal később gyorsabb vagy és erősebb, mint voltál. Ez jó példa arra, hogyan lehet ugyanabban a helyzetben reaktívan, illetve proaktívan viselkedni. Arra az emberre, aki reaktív, könnyen hatással vannak a külső körülmények. A proaktív emberek viszont tudják, hogy a viselkedésük és a cselekedeteik kizárólag a döntéseik eredménye, és nem a körülményeiké. A proaktív embereket az értékeik irányítják. Ebben az esetben például az egészség. A reaktív embereket ezzel szemben az érzelmeik és a körülményeik irányítják. A nyelvhasználatban is megfigyelhető a különbség. A reaktív emberek például ilyen mondatokat használnak. Nem tehetek semmit. Én már csak ilyen vagyok. Muszáj megtennem. A proaktív emberek ezzel szemben ilyeneket. Lássuk az alternatívákat. Másként is hozzáállhatok a kérdéshez. Én ezt választom. Tehát az első aranyszabály, légy proaktív. Képzeld el, hogy egy temetésen vagy, viszont ez különbözik az összes eddigi temetéstől, amin valaha voltál. Mivel te vagy a koporsóban. A szeretteid és az ismerőseid sorra a koporsóhoz mennek, és gondolatban elbúcsúznak tőled. Mit szeretnél, hogyan emlékezzenek vissza ezek az emberek a jellemedre?
milyen nyomot szeretnél hagyni a világban és az életükben magad után. Mindent kétszer teremtünk meg. Először kigondoljuk a fejünkben, aztán megvalósítjuk a fizikai világban. Sok ember megragad a teremtés első szintjén, azaz elképzeli, amit szeretne, viszont a megvalósításig már nem jut el. Vannak olyanok, akik még addig sem jutnak el, hogy eldöntenék, mit akarnak az élettől. A sikeres emberek második szokása, hogy már a kezdetekkor látják a célt. Mik az igazán fontos dolgok neked az életben? Az emberek erre a kérdésre általában ilyesmiket szoktak mondani. A családom, az egészségem és a céljaim elérése. Soha nem azt mondják, hogy elmenni hétvégén a kocsmába, facebookozni egész nap, vagy tévét nézni, de a valóságban mégis ezt csinálják. Hatalmas ellentmondás van a között, amit mondanak és amit csinálnak. Ezt hívják kognitív disszonanciának, amikor olyan dolgokat teszünk, amik az értékeinkkel szemben vannak. Erre találta ki Stephen Covey az időgazdálkodási mátrixot. Azt mondja, hogy ha hosszú távon sikeresek akarunk lenni, akkor a fókuszunknak a második negyeden kellene lennie. Így a számunkra fontos dolgokon proaktívan előre dolgozhatunk, és nem halogatjuk őket addig, ameddig sürgősek nem lesznek. A harmadik és negyedik negyedbeli tevékenységek gyakorlását pedig a minimumra kell csökkenteni. A harmadik szokás tehát: a fontos dolgokat tedd az első helyre. Covey szerint 6 féle együttműködés létezik. Itt gondolhatunk személyes, üzleti, vagy akár a természetben előforduló együttműködésre. Az első 2 típus az, amiről a legtöbb ember azt gondolja, hogy így működik a világ. Ez a veszít-nyer vagy nyer-veszít stratégia. Ez azt jelenti, hogy ha én nyerek, ahhoz neked veszítened kell. Akik így gondolkoznak, azt hiszik, hogy ahhoz, hogy fölépítsék a legmagasabb felhőkarcolót, az összes többit le kell rombolniuk a környéken. El kéne kerülnöd ezeket a szituációkat, mert valaki mindenképpen veszíteni fog. A következő típus a veszít-veszít. Ha 2 nyer-veszít típusú ember összekerül, vagyis amikor 2 önfejű, makacs és egocentrikus egyéniség kölcsönhatásba lép, az eredmény veszít-veszít lesz. Ha az én tehenemnek meg kell dögölnie, akkor dögöljön meg a tied is. A következő 2 típusú együttműködés nem rossz, de ezeket is érdemes elkerülni. Az egyéni győzelem tulajdonképpen nem is együttműködés. Az erre törekvő embert semmi más nem foglalkoztatja, csak az, hogy megkapja, amit akar. A körülötte lévő emberek céljai nem érdeklik, azzal foglalkozzanak mások. A következő a nincs üzlet. Ez egy semleges választás, és ez a legjobb lehetőség akkor, ha a kölcsönös győzelem nem megvalósítható. És végül a nyer-nyer együttműködés. Ahhoz, hogy az egyik fél nyerjen, nem kell a másiknak veszíteni. Ez létezik az üzleti világban, a párkapcsolatokban és a természetben is. Ha például megveszek egy könyvet, és az ott leírtak hozzájárulnak az életminőségem javításához, akkor én abból nyerek, és nyer a könyv szerzője is, mivel megkapja a pénzt. Az ilyen együttműködések létrehozásához elengedhetetlen a bőségszemlélet, ami azt mondja, hogy egy adott dologból mindenkinek jut elegendő. A negyedik aranyszabály tehát: törekedj a kölcsönös győzelemre. Egy apa beszélget a fiával otthon, és nem értenek egyet. Ezután az apa a munkahelyén panaszkodik egy kollégájának. Néha nem értem a fiamat, nem hallgat rám. A kollégája meglepődve azt kérdezi: nem érted a fiadat, mert nem hallgat rád? Nem neked kéne meghallgatni őt, hogy igazán megértsd? Hányszor fordult már elő veled, hogy mérges lettél valakire, mert nem úgy gondolkodott, ahogy te, pedig még nem is ismerted teljesen a történetének a körülményeit. A másikra való odafigyelésnek 5 szintje létezik. Az első szint a figyelmen kívül hagyás.
Ez meglehetősen goromba módszer, mivel levegőnek nézed a másikat. A második szint a megjátszás. Ez az, amikor csak válaszolgatsz, hogy aha, igen, értem, de legalább már válaszolsz valamit. A harmadik szintet szelektív figyelésnek hívják. Itt a beszélgetés bizonyos részeire összpontosítunk, általában azokra, amik érdekelnek minket. Gyakran alkalmazzuk ezt olyannal szemben, aki sokat beszél, vagy ha egy kisgyerek hablatyolását kell hallgatnunk. A következő szint a figyelmes hallgatás. Itt már mindenki mondott szóra odafigyelünk, és érezzük azok súlyát is. Az ötödik, legmagasabb szintű, amivel nagyon ritkán találkozunk, az az empatikus odafigyelés. Ez azt jelenti, amikor a megértés szándékával hallgatod a másikat, és először őt próbálod megérteni olyan mélyen, amennyire csak lehetséges. Beleképzeled magad a másik ember gondolatvilágába, és nem csak a szavakra figyelsz, vagy ahogyan azokat mondja, hanem a teljes figyelmedet odadod a másiknak, beleértve a testbeszédére és az érzéseire való odafigyelést is. Steven tanácsa, hogy először állítsd fel a diagnózist, mielőtt felírod a receptet. Az a legjobb módja, hogy nyer-nyer stratégiákat találj, hogy először megtudod, mit akar a másik, és mire van szüksége. Az ötödik aranyszabály, először a másikat értsd meg, aztán értesd meg magad. A hatodik szokás arra buzdít, hogy használjuk ki a szinergiákat. Vagyis keresd az olyan együttműködéseket, ahol közösen sokkal többet lehet elérni, mint az egyéni résztvevők együttvéve. Vegyünk példának két embert, akik almát szeretnének szedni, de mindketten túl alacsonyak ahhoz, hogy elérjék a gyümölcsöt. Ha összefognak, akkor le tudják szedni az összes almát. Ezt természetesen nem mindenkivel lehet létrehozni, de folyamatosan érdemes keresni az erre alkalmas embereket. Az első három szokás tehát arról szól, hogyan fejleszt hatékonyan önmagad, a második három pedig arról, hogyan tudsz hatékonyan együttműködni másokkal. Az utolsó aranyszabály azt mondja el, hogy hogyan engedheted szabadjára a benned rejlő potenciált, hogy mindig az élmezőnyben legyél. Egy ember ki akar vágni egy fát. Már jó ideje dolgozik, mikor a szomszédja nem bírja tovább, oda megy hozzá és azt mondja: hé szomszéd, tarts egy kis szünetet és élezd meg a fűrészedet, akkor sokkal gyorsabban ki tudod majd vágni azt a fát. Mire az ember azt mondja: nincs nekem időm élezgetni, ki kell vágnom ezt a fát. Ha az ember megélezte volna a fűrészét, összességében gyorsabban végzett volna a fa kivágásával. Sokszor szembesülünk hasonló történetekkel az élet minden területén. Tehát a hetedik szokás: élezd meg a fűrészt. Vagyis folyamatosan tartsd karban, és fejleszd a legértékesebb vagyontárgyadat, önmagadat. Például élezheted a fizikai fűrészedet rendszeres testmozgással és egészséges táplálkozással. A szellemi fűrészedet pedig olvasással, tanulással és szemináriumokkal. Covey még azt is javasolja, hogy fejleszd a társas és érzelmi fűrészedet azzal, hogy segítesz a körülötted állóknak, valamint a lelki fűrészedet azzal, hogy a saját értékeidet tisztázod, például meditálsz és jobban megismered magad. Ez volt a Kiemelkedően sikeres emberek 7 szokása Stephen Coveytól. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, és ha szeretnél még nagyszerű gondolatokat hallani sikeres könyvekből, iratkozz fel, és kapcsold be az értesítéseket is. Kommentben pedig írd meg, melyik volt a kedvenc részed a videóból, és mit látnál még szívesen ezen a csatornán. Találkozunk a jövő héten. Sziasztok!